Arra sincs időt, hogy megnősüljük. Beszélhetnénk? Van pár ötletem. Rendben, mindjárt ott vagyok. Remek. Nekem is van pár ötletem, remek ötletek, de kis és szükséget érzem tőlük a gatyámat. Ez igazán csodálatos név, főleg egy prostina. Innen folytatjuk. Nem mész el apád temetésére? Nem, mert óriási barom volt. Aj, ugyan már. Nem számít. Ma találkoztam egyikükkel. Jó lesz, ha vigyázol, Keren. Eszméletlen jó bige volt. Nem, nem. Gondolom. Szerintem egyáltalán nem szép. Sőt, inkább nagyon kellemetlen látvány. Ugye most csak viccelsz, amikor megölelt, majdnem visszatért az Angirám? Kiváló apa. Jó, erős a strici horga, szép volt, fiam. Már megint okoskodsz, mint egy a te életed. Felőlem, aztán elcseszheted. A beszélgetés és a dugás nálam együtt jár, Henk. Fiamnak, az írónak. Sajnos nem mondtam neked túl gyakran, de szeretlek. Én se hallottam, én se ezt, hallottam sokszor ezt sokszor apámtól, és azt hittem, én más leszek, de sajnos nem vagyok. Próbáltam, de az ember nem lépheti át a saját árnyékát. Hidd el, nagyon sajnálom. Megyünk utánad.